Gyakran megkapjuk a filmjeinkhez írt kommentek között, hogy jaj, de jó nektek, lementek a tópartra, vagy lementek a folyópartra, és azonnal fogtok. Hát milyen szerencsések vagytok, hogy állandóan nagyobbnál nagyobb halakat fogtok, de véletlen mindig ott van veletek a kamera. Hát na most megmondom őszintén, hogyha az előző 2 nap összefoglalóját kellett volna végignéznetek, ugyanis ez a harmadik horgásznap, amit a Dunaparton itt eltöltök, akkor nagyon gyorsan elkapcsoltatok volna, mert eddig nem történt semmi. Eltelt 2 nap úgy, hogy egy megveszekedett kapásom sem volt, pedig mindent megtettem. Nagyon sok napot horgáztam már a Dunán. Talán megszámolni sem tudnám, hogy hány napot aludtam, vagy voltam itt a partján. De rendkívül kiszámíthatatlan. Aki horgászott már a Dunafolyón, vett már részt hasonló vadvízi horgászatban, az tudja jól, hogy soha nem lehet biztos a dolgában senki. Teljesen mindegy, hogy hány év tapasztalat van a háta mögött. De talán én lettem volna a legjobban meglepődve, hogyha ez a módszer és metodika, amelyet most alkalmazok, már az első nap, vagy az első néhány órában halat ad. Viszont ami a lényeg, az előző éjszaka már nem hagytak a halak aludni, és a kapásjelző hangja törte meg az éjszaka csendjét. Az első harcos egy brutál erős tőponty volt, amely minden trükköt bevetett, hogy szabaduljon a horogtól. Szerencsére nem talált akadót, így a szákban pihenhette ki később a fáradalmait. Amikor megszákoltam, az első gondolatom az volt, hogy ez bizony közel van a 15 kilóhoz. És benne van. Mint később a mérlegelés is igazolta, 5 deka híján 15 kg lett az első pontyom ezen a túrán. Itt a bója szájában. Próbáltam újra csalizni a horgot, hogy mielőbb visszakerülhessen a végszelék a vízbe, és azt hittem, hogy nem jól látok, miközben elrántotta a másik botot is egy hal. Ennek a pontnak azért nem tartott olyan sokáig a fárasztása, mint az előző matuzsálemnek, de egy ilyen 8-9 kg körüli tükörpontnak azért bármikor ül az ember a Dunán. Itt a bóli. Sokat nem kellett aludni, talán szűk 2 óra hossza telt el, és pont a napfelkelte időszakában érkezett meg a következő vendég. Itt az újabb hal. Érdekes, hogy miután kifutotta magát,
Legalább 50-70 métert elrohant, mire fel tudtam vele venni a kontaktust. Utána szépen lassan lehet visszahúzni. Meglepő módon ez is egy tükörponty volt, amely szépen ki volt gömbölyödve, látszódik, hogy nem szenved táplálékhiányban. Ahogy kivilágosodott, biztosra vettem, hogy az éjszakai tűzijáték véget ér, és a halak aktivitása azonnal lecsökken, hiszen az eddigi tapasztalataim a dunai pontyos horgászatok során egyértelműen azt mutatták, hogy ahogy a nap feljött, a látómező megjelent, a pontyok elhúztak, véget ért a kapás. Ezzel szemben 8 óra 12 perckor olyan brutál, intenzív kapásom volt, hogy próbáltam a lehet leggyorsabban lebukdácsolni itt a köveken, de mire leértem a botomhoz, mire felvettem vele a kontaktust, hát a 250 méter zsinórból szerintem nem lehetett több, maximum 100 méter az orsó dobján. Szóval gyorsan kellett cselekednem, hogy tudjam alatt fárasztani. Persze ez egy öreg, rutinos hal volt, azonnal tudta, hogy hova meneküljön. Éreztem, hogy fárasztottam, hogy a zsinór mindvégig dörzsölődik egy fa vagy valamilyen akadó mellett, de szépen lassan, centiméterről centiméterre, majd méterről méterre haladva tudtam magamhoz húzni, és amikor már azt hittem, hogy végre kipattintottam, vagy kiúztam az akadóból, hirtelen megkönnyebbült a zsinór. És nem a főzsinór szakadt el, hanem a horogerőke középütt, amelyet valószínűleg egy kagyló elvágott. És miközben ezen bosszankodtam, és tekertem kifelé a végszerelékemet, elhúztam a másikat. És megkezdődött az újabb halnak a fárasztása. Tehát szinte egyszer egy időben érkezett egy dupla kapás fényes nappal. Ez a hibátlan, erőtől duzzadó tőponty viszont meglett, és egy gyönyörű, arany színekben pompázó, olyan 10 kg körüli tőpontynak örülhettem fényes nappal. Folyik ki belőle a boilie. Itt van a kezemen. Na, mehetsz vissza. Bármennyire is nehezen indult ez a horgászat, nagyon örülök annak, hogy a harmadik napra azért már mondhatom azt, hogy kikerekedett a történet, és 4 szép pontot tudtam eddig megfogni. És a horgászatnak még messze nincs vége, van még pár napom, itt aztán bármi megtörténhet. Egyre jobban érdekel és motivál a vadvízi nagypontyhorgászat. Sikerrel vettem az akadályt idén tavasszal a Balatonon, ahol megfogtam eddigi legnagyobb pontyomat, 23 kg 62 deka volt. Sikeresen horgáztunk csapattársaimmal idén a Tisza-tavon is, ahol versenykörülmények közepette kifogott legnagyobb pontyom, 19,5 kg volt, de 2 évvel ezelőtt fogtam már 20 kg feletti pontyot is, és mondhatom azt, hogy hazánk legnagyobb folyója, a Duna tartozik még nekem egy igazán nagy ponttyal. Nagyon vágyom arra, hogy megdöntsem eddigi pontyrekordomat, amely nem sokkal 18 kg felett van. De ettől nagyobb pontyot még úgy, hogy megszámolni se tudnám, hogy hány pontyot fogtam már a Dunából, még nem sikerült. És azt gondolom, hogy ha működik a boilis nagypontyfogó technika az előbb említett 2 vadvizen, a tavakról pedig már nem is beszélve,
akkor miért nem működne a Dunán is? És hogyha sikerül itt összerakni ennek a metodikáját, és ha sikerül megtalálni azokat a csalikat, azokat a boilikat, amelyekre a Dunán is jól reagálnak a pontyok, akkor biztos vagyok benne, hogy előbb-utóbb az kapitális méretű pontyokban fog kiteljesedni. Egyébként a dunai nagypontyhorgászatról vagy boilis horgászatról rendkívül kevés hiteles információ lelhető fel a közösségi platformokon. Az oka ennek egyszerű. A Duna az egy kemény víz. Hát nézzük eleve csak a partját, hát megközelíteni sem egyszerű, meghorgászni meg aztán végképp nem. Szóval nagyon nehéz megfelelő helyeket találni, nagyon sok időt igényel az, hogy végül kapásig eljussunk, és hogyha azt gondolom, hogy össze is állt minden, akkor is jó esetben 10-15 pluszos pontyokról beszélhetünk, amely a munkánk jutalmaként a Dunából joggal várható. De az a baj, hogy egy kicsit el vagyunk kanászodva, vagy nem tudom mi a jó szó erre, és az esetek döntő többségében a horgászok kilót a kilóval mérik össze. Tehát, hogyha valaki fog kőkemény munkával több napi vagy több heti horgászat után egy 15 kg feletti pontyot, amely tudja, hogy mennyi befektetett energiát igényelt, arra azonnal rátromfolnak egy tóból kifogott 18 kilóssal, 20 kilóssal, 25 kilóssal, a végén pedig egy 40 kilóssal. Tehát amikor kilót a kilóval mérjük, akkor nem a munkát mérjük, hanem a halaknak a méretét. És persze onnantól kezdve egy Dunából kifogott 15 kilós ponty, az bébi halnak tűnik a tavakból kifogott óriás pontyokhoz képest. Nyilván ezért is kerülik a nagy boilis horgászok az esetek döntő többségében a Dunát, de azért a tendencia kezd megváltozni. Látom, hiszen találkozok és folyamatosan információt cserélek olyan emberekkel, akiknek az élet a Duna. Akik nem a halak méretében, hanem a halakhoz kötődő élményben mérik a dunai halaknak az értékét. És azt se felejtsük el, hogy szerencsére több mint 8 éve nincs már a magyarországi Duna szakaszon kereskedelmi célú halászat, amely a halállomány folyamatos erősödését eredményezi. Tehát szerintem egy 3-5 éven belül teljesen hétköznapi lesz az, hogy fog valaki egy 15 vagy akár 20 kg feletti pontyot. Hát addig is nyilván türelmi kitartás azoknak a horgászoknak, akik viszont a Dunában látják a horgászatnak a savát borsát, és nem félnek a kihívásoktól. Azt gondolom, hogy ezzel a horgászattal nekik tudok elsőként információt és segítséget adni, hogy hogyan próbálkozzanak, hogyan építsék fel a nagypontyos horgászataikat, hogy végül nem hétköznapi pontyoknak tudjanak örülni. Azt gondolom, hogy jó úton járok, és már 3 nap után tudom azt mondani, hogy megvan az a csali, megvan az a boili, amivel tudom stabilan a pontyokat itt a Dunán most fogni. Ez a boili volt látható az eddig kifogott pontyok mindegyikének a szájában. És mi ez a boili? Elárulom. A neve Champion Corn boili. A Champion Corn etetőanyag az egyik legsikeresebb, legtöbbet eladott etetőanyagunk, amely tavi horgászatoknál és vadvízi horgászatoknál is eredményesen használható. Én is például dunai horgászataim során, hogyha etetőkosárral is horgászok, soha ki nem hagyom a keverékből. Ez a boili ennek a kiváló etetőanyagnak az alapjaira épül, de természetesen továbban turbozva, és van benne például csemege kukorica kivonat is. Tehát ebben semmilyen állati eredetű fehérje nem található, modern kifejezéssel élve egy szénhidrátos boili. Ebben a vödörben azonban nem csak a Champion Corn boili van, hanem itt van mellette a spanyol mogyoró Fantasia nevű boilink, ami a Tisza-tavon volt a number one, ezzel fogtuk ott szinte kizárólag a halainkat, tehát ez is egy nagyon jól működő, vadvizeken eredményes boili. Viszont amikor elkezdtem az első nap az etetést, akkor nem 2, hanem összesen 3 fajta boili volt összekeverve. Mivel némi túlzással teljesen vakon voltam, és nem tudtam, hogy mire fognak a halak jól reagálni, ezért a döntést, a választást rájuk bíztam. Viszont ahogy haladtam előre az időben, és egyértelműen vált az, hogy csak a szénhidrátos boili érdekli őket, a harmadik boilit, amely bele volt keverve ebbe a keverékbe, a fekete tintaras boilit teljesen ki is hagytam a keverékből. Tehát az első napokban az etetésre használt boili, az így nézett ki. Champion Corn, spanyol mogyoró és fekete tintahal, tehát 3 különböző boili keveréke.
Mindegyik boilie volt már hajszál előként is, tehát csaliként is próbáltam, de mint ahogy már korábban említettem, eddig csak kizárólag a Champion Corn, azaz a kukoricabázisú boilieval tudtam kapást elérni. Tehát elsőként a mai naptól már teljes egészében elhagytam, és kivettem ezeket a fekete boilie szemeket a keverékből, és hogyha a következő 2 napban a spanyol mogyoróval, amely a keverékben van, hajszálőkére felfűzve, csaliként felkínálva nem tudok kapást elérni, akkor ezt is kiveszem belőle. És a végén csak kizárólag a Champion Corn boilie marad etetésre és csalizásra is. A boilie bejuttatása az dobókanállal történik, 20-25 méterre kell durván bejuttatnom a sodorvonal szélébe. Folyóvízen nagyon nehéz eldönteni, hogy mennyi az elegendő. Mennyit kell bedobni a halaknak, hogy itt lehessen őket tartani, vagy fent lehessen tartani az aktivitásukat. Én azt gondolom, hogy totál semmi értelme nincsen több 10 kilót bedobni. Először is rendkívül költségigényes, másodszorban pedig, ha nincs itt hal, vagy kevés hal van, akkor eldugítjuk a nagy mennyiségű csalogatóanyaggal. Én az eddigi etetési stratégiámat úgy építettem fel, amíg nem fogtam egyetlen egy darab halat sem, hogy reggel és késő délután szórtam be durván egy olyan 1-1,5 kilónyit. Tehát mielőtt megfogtam volna az első halat, minimum egy olyan 4,5-5, azt mondom, hogy maximum 6 kg boilie jutott be a vízbe. De ez elegendő volt ahhoz, hogy az ide érkező pontcsapatok már erre reagáljanak. Viszont, ahogy megfogtam az első pontot, azonnal újfent ráejtettem. Na, még egy lapáttal, aztán elég. És bízom benne, hogy ez elég volt arra, hogy újfent az ide érkező halak, megtalálva ezt, a hajszálőkére felfűzött csalit is előbb-utóbb felveszik, és kezdődhet a fárasztás. Akkor dobogom. Ebből úgy kell kiszedni. Na, talán szabaddá vált a zsinór. Ebben a kontaktuson vallan. Ahogy elmúlt az eső, kicsit felfrissített a levegőt, meg is érkezett az első kapás. Az éjszaka kellős közepén nagy segítségemre van az előre felcsúlyozott horogelőke. Itt csak bele kell akasztanom a végszelék kapcsába. Felhelyezem a nehezéket. Ráhúzom a gumikúpot. Nem maradt más hátra, mint a szintén előre elkészített PVA csomagot berakasztani a horogöblébe. Ez 5 szem PVA szalagra felfűzött golyó. Megnézem, hogy mennyire dörzsölte meg a főzsnormat az akadó, amely mellett végighúzgálta a hal, de úgy látom, hogy elég jól ellenállt. Nincs különösebb teendőm vele. Csak annyi, hogy bedobom a megfelelő helyre.
Dobok rá egy-két lapáttal. Kaptak egy kis utánpótlást, akkor kell őket etetni, amikor itt vannak. Remélhetőleg nem egyedül volt itt ez a ponty, és hamarosan társai követik. Hú, de erős hal, azt a mindenségit. Csak centiméterről centiméterre tudom visszahúzni. Megtippelni se tudnám a súlyát. Az ereje az brutális. De hogy ez mekkora halhoz tartozik, hát remélem hamarosan kiderül. Már csak azon kell drukkolni, hogy jól akadjon a horog. Elképesztő. Most már itt vagy. Megvan. Megvan az újabb óriási tőponty. Még a szákba is fárasztani kell. Nyugi, nyugi. Itt van a csali a szájában. Ebbe a vastag, erős szájszélbe akadt. Tökéletesen megtartva a halat. Na, ebbe a szájba garantáltan is soha nem volt horog. Látszik, hogy nagyon sok kagylót fogyaszt. (16 kg 40 deka). Ez a csodálatos tőponty. A túra eddig legnagyobb hala. Hú, hatalmas küzdelem. Nagyon nagy csata volt, de hát érthető is a hal méreteit látva. Hihetetlen boldog és büszke vagyok, hogy sikerült ezt az újabb érintetlen óriást megfogni, kifárasztani, és végül kézben tartani. Ennek a pontynak a hossza kereken 80 cm a faroktőig, plusz még a farokúszony. Ilyen gyönyörű érintetlen halak lakják a Dunát. És elúszott.
Szerencsére ez az éjszaka sem telt el esemény nélkül. Az előző is akciódús volt, de nem gondoltam volna, hogy ma éjszaka erre még sikerül rátenni egy lapáttal, és még több halat tudok fogni. A módszer, amit alkalmazok, egyértelműen egy szelektív, nagypontyos bojlis módszer. A végszellék, a csali, a kiegészítők mind-mind ezt szolgálják, viszont talán feltűnhetett, hogy nem bojlisbottal, hanem féderbottal művelem mindezt. Ennek az oka, hogy az általam választott Big River féderbot meggyőződésem, hogy sokkal rugalmasabb és erősebb, mint egy hasonló hosszúságú bojlisbot. Erejét jelzi a dobósúly tartománya is, amely 100-tól 300 g-ig terjed, de hogyha kell, akkor ezzel a bottal egy akadó felé menekülő halnak is oda lehet támasztani, meg lehet azt kellő határozottsággal állítani. Illetve ez a rendkívüli rugalmasság nagyon fontos a hal fárasztása során is. Meggyőződésem, hogy előbb felőli a menekülő és védekező halak erejét, mint egy kemény dorongbot. Ezért is imádom ezt használni, folyóüzen nehezen tudok ettől jobbat elképzelni, legyen szó bármilyen méretű pontyról, vagy harcos amurról. Szinte hihetetlen. Nem telt el talán 15 perc, és itt az újabb hal, és ugyanazon a boton érkezett. Frissen felcsúszott bojli, és itt egy újabb óriás. Úgy néz ki, most ért ide a banda. Rettenten veszélyesek azok a kövek. Az előbb, hogy bedobtam, helyére tettem a botot, és hogy mentem volna föl, itt a köveken megcsúsztam. Azt hittem, hogy eltörik a lábam. Azt nézzétek! Na mindegy, ezt csak azért mutattam, nem ez a legfontosabb, mert vigyázni kell, főleg éjszaka kellős közepén, az ember azt tudja, hogy merre van, egy kőre rálép, megcsúszik, nagyon nagy baj lehet belőle. Most ez vagy leakadt, vagy akadót fogott, vagy nem, jó, nem, egyik sem. Pillanatra megállt a szívem. Temérdek akadó van a mederfenéken. Olyan búvóhely és menedék a hal számára, amelyet persze ők nagyon jól tudnak, hogy hol van. Mindegyiket körbejárják a fárasztás során. Nem véletlen kellett ilyen rendkívül vastag főzsinort az ósodobjára feltölteni. 55-ös, 0,55 mm átmérő a főzsinorom. Csak ez tud ellenállni ennek a rendkívül kemény és nehéz terepnek. Tulajdonképpen ez az a leader zsinór, amit használok a bojlis horgászatok során. Csak akkor előtét zsinórként 30, maximum 50 métert szoktam felkötni, most meg telibe ezen az ósódobján. Csak ezzel az erős felszereléssel, vastag zsinórral, hozzáillő nagy erős orsóval és a legerősebb folyóvízi botommal, a Big River 360 RXH féderbottal van esély ilyen halakat partra segíteni. Félelmetes, hogy ez a bojli mennyire hatékony. Engem is elképesztenek a fogóssága, de nagyon örülök neki, hogy sikerült megtalálni végre azt a bojlit, amivel ennyire hatékonyan lehet őket szelektálni és megfogni. Hihetetlen ez a túra. Egy újabb 10 pluszos Dunai tőpontja kezemben. Szeretném felhívni a figyelmet, és egy kicsit részletesen is beszélni az itt látható rendkívül egyszerű, de annál stabilabb bottartókról. Hogyha a botok elhelyezése során nem voltunk kellően körültekintők, és nem olyan állványra vagy bottartókra helyeztük el a botjainkat, amelyek garantáltan megtartják, és a legvehemensebb kapás során is benne tartják, akkor biztosak lehetünk benne, hogy -1 vagy 2 bottal zárjuk majd a túrát. Egyszer elrepíti, kirántja a bottartóból a hal, olyan vehemensen kap minden dunai ponty. Én szerettem ezeket az egyszerű, de vastag leszúrókat, amelyek itt a kövek közé bepajszerolva, szépen kitámogatva, stabilan megtartják a kereszttartót, amelynek a végébe olyan bottartókat tekertem, amelyek mágnesesek.
Tehát csak felfelé húzva, felfelé pattintva lehet kinyitni. A hal általában ugye oldalirányba próbálja meg a kapás során a botot görbíteni, kizárt, hogy ebből kipattanjon. Csak akkor tudná a hal ezt kinyitni és kipattintani, hogyha a bot lefelé nézne, és egy ilyen rendkívül mély víz lenne alattam, amely során a bot lefelé 90 fokba görbülne. Na de hát ilyen még soha nem fordult elő, alak mindig jobbra vagy balra, vagy a meder közepe felé menekülnek, amely következtében kizárt, hogy ez kinyíljon. Viszont amikor kézbe veszem, akkor azonnal kipattan, szabaddá téve a botot, és kezdődhet a fárasztás. No de épp olyan fontos az elől található bottartóknak is a szerepe, hanem fontosabb, hiszen ezek kettős funkciót töltenek be, egyrészt kapásjelzőként, másrészt pedig stabil bottartóként is funkcionálnak. Olyan elektromos kapásjelzőket használok, amelyeken ilyen magasítók is elhelyezhetők. Ezek a 3 cm hosszúságú acéltüskék meggátolják azt, hogy esetlegesen a bot kicsúszson a kapásjelzőből, szabaddá válva aztán be a Dunába. Ebből garantáltan nem tud kifordulni, ez megtartja, bent tartja a kívánt pozícióban a botot. Az teljesen természetes, hogyha az ember több napot tölt el a vízparton, akkor valami fajta elektromos kapásjelzőt használnia kell, hiszen az lehetetlen, hogy a bot mellett üljünk végig, és a spiccet vagy a nyeletőféket kémlelve várjuk majd a kapást. Ha segítségünkre vannak az elektromos kapásjelzők abban, hogy legalább egy kicsit a kapások szünetében tudjunk pihenni, hát akkor használjuk ezt ki. Nyilvánvaló, hogy így már nem csak a bólis módszereknél, hanem gyakorta a félretechnikában is, amikor több időt töltünk a vízparton, eredményesen használjuk. Nincs ezzel probléma, azért vannak ezek az eszközök, hogy segítsék a horgászatunkat, és tudjunk mellette egy kicsit pihenni is időnként. Említést kell tennem egy olyan dologról is, amire eddigi horgászpályafutásom során még nem került sor, tehát soha sehol nem tapasztaltam ilyet. Ezeket az elektromos kapásjelzőket nagy megelégedéssel lassan 3 éve használom. Soha semmi gondom nem volt velük. Bármekkora eső volt, bármilyen Armageddon volt, mindig tették a dolgukat. De viszont most az egyiket a halak szó szerint kivégezték. Nem tudom, mi történt, de hát ugye a kapások azok annyira vehemensek, annyira intenzívek, annyira húzza és füstöli a kapásjelzőt, hogy az egyik görgő megszorult. Ezért kellett menet közben lecserélni a bal oldalit, és ezért változott meg a kapásjelző színe az éjszaka folyamán. Hát, ezek a dunai halak ilyenre is képesek. Sokat nem kellett mi aludni. El sem hiszem, hogy ez a 4. hal már ezen az éjszakán. Gyere, gyere! Na, még egy kicsit, gyere, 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 gyere! Majdnem megvolt. Na majd most. Gyere csak ide. Ezúttal egy 10 pluszos nyurgaponty az éjszaka leple alatt. Amikor erre a horgászatra készültem, akkor tudtam jól, hogy egy nagyon akadós, nagyon nehéz terepen kell horgásznom. Ezért is próbáltam erre a lehető legjobban felkészülni, és mint korábban már tettem erre említést, a főzsinorom az 0,55 mm átmérőjű, Strong Leader zsinór, de hát ez most nem leader, hanem mainline, azaz főzsinór telibe, tehát ezt használom. Ez az akadótenger olyan mennyiségű kagylót és éles követ is tartalmaz, vagy rejt a mederfenéken, amely semmilyen más zsinórral nem meghorgászható. Japán túrám során tapasztaltam meg, hogy a legvastagabb fonos zsinórt is egy ilyen kemény terep néhány húzás után azonnal elvágja. Így ha szeretném a kapást végül halra is váltani, nem nagyon marad más opció.
Persze ez sem egy varázsinor, nem jelenti azt, hogy az idők végezetéig használható, hiszen gyakran látom egyébként a dörzsölődés, a bevágás nyomait, ekkor, hogyha kezemmel ez jól érzékelhető, meg hát látszódik is rajta, akkor nincs más teendő, mint elvágni, rövidebbre venni, a végszeléket újra kötni, aztán lehet tovább használni. És akkor eljutottam a végszelék elemeinek a bemutatásához, amely szerintem a világ legegyszerűbb bólis végszeléke, hiszen ennek a lelke egy fix ólomkapocs, amelynek a másik végében egy olyan kapocs van, amelybe csak bele kell akasztani a horogelőkét, egy gumikuppal lezárni, aztán kész. Ebbe a kapocsba kell beleakasztani a kősúlyt, vagy az ólomnehezéket, amelyet miután a hal felvette a csalit, megérzi az ellenállást, és megugrik, menekülőre fogja a tempót, akkor ez szépen kiakad ebből a kapocsból, szabaddá téve a zsinort. Nagyon fontos, hogy nem vonszolja magával a későbbiek folyamán a hal a súlyt, amely egyébként lent is tartaná, vagy esetlegesen beleakadhatna a mederfenéken található bármilyen tereptárgyba. Erre esélye sincs a halnak, mert leválva a nehezék róla, a zsinór szabaddá válik, és hal is felemelkedik. Sokkal több az így megfogott hal, mint amikor inline olmot használunk, vagy olyan nehezéket, amely nem tud a végszelékről leválni. Ezek nagyon fontos és hasznos praktikák, amelyeket mindenképpen javaslok alkalmazni azoknak, akik ehhez hasonló, nagyon nehéz keményterepen horgásznak. Én eddig egy kivételével minden kapást halra váltottam, és az egy hal is azért lépett meg, mert a horogelőkémet középtájon elmetszette valami tereptárgy vagy kagyló. Apropó horogelőke, ennek a hossza 25 cm, és én mindig nagy előszeretettel használom a korda bevonatos süllyedő előke zsinórjait. Hát egy kicsit viseltes, mert itt-ott azért lekapott már róla a bevonat, de még így is szerencsére teszi a dolgát. A végén pedig itt van a horog, ehhez egy 2-es számú gamakacsú humpback típusú horgot használok, amely egy ilyen körsenk, tehát egy ilyen hosszú szárú ívelt horog, amelynek a végére egy extra hosszú PB horogbefordítót tettem. Ezzel az átlagostól hosszabb horogbefordítóval azt tudom elérni, hogy a hal szájába egy kicsit beljebb, mélyebben akad a horog. Ez különösen fontos a vastag szájperemű, kemény szájú halaknál, ahol hogyha csak a szájperembe akadna a horog, valószínűleg kevés lenne, és vagy nem is tud a horog olyan mélyen behatolni, hogy az erőteljes fárasztás során meg tudja tartani. És itt jön a lényeg, a csali felkínálásnak a módja, amely nem egy hagyományos hajszálőkére van felfűzve, hanem slip D-rig módszerrel, ahol egy ilyen kis D-fül van kialakítva a horog szárán, amelyre egy extra pici forgó van felfűzve, és ennek a végébe van belekötve a bait floss, az a csali sejem, amely rögzíti ezt a 2 elemből álló csali kombinációt. Még jutott nappalra is a tűzijátékból, azt hittem pedig, hogy véget ér most, ahogy felkel a nap, és lám nem. Fú, hogy vágtat. És a zsinóron jól látszik, hogy merre tart a hal. Őrült tempóval beúszott a mederbe, belekapaszkodva a sodrásba, kihasználva annak erejét, és menekül tovább. De azért az erős ferszelés eddig minden halnak utat mutatott. Nem győzök betelni ezeknek a halaknak a szépségével és érintetlenségével. Biztos, hogy soha nem voltak még horgon,
Hatalmas, nagy, vastag szája van ennek is. Ez is veri a 10 kilót. Hihetetlenül vaskos, erős és izmos mindegyik hal. Minden pikke hibátlan, érintetlen. Ilyen egy igazi vad dunai ponty. Mindig van előkészítve egy-két felcsorizott horog, ezzel sokkal gyorsabban bevetésre kész állapotba tudom tenni a végszelékemet. És azt is megfigyeltem egyébként, hogyha itt vannak a halak, hogyha kapást tudtam elérni, akkor a lehető leggyorsabban vissza is kell dobni, mert akár 15-20 percen belül, mindegy, ez már bekövetkezett nem egyszer, jöhet a következő. Tehát valószínűleg a raj itt tartózkodik előttem egy olyan fél óráig, óráig, csipeget, amíg talál kedvére való kaját, vagy amíg a megakasztott halak nem riasztják el a többieket, azt utána mennek nagy ízbe tovább valahova. Hogy hová, azt nem tudom, mert ugye nyilván ezért vannak ezek a nagy kapásszünetek, de majd egyszer erre is rájövök. A hal szájából kivett csali egy kicsit viseltes, ez nem kérdés, hogy cserére szorul, de legalább ez remek alkalom arra, hogy megmutassam, hogy hogyan csalizom fel ezt a horgot, illetve milyen csalikat használok. Itt van minden kiegészítő és apróság, ami a csalizáshoz szükségeltetik. A lelke az a két csali, amellyel a halakat fogom. Az egyik, az egy 20 mm átmérőjű Champion Con boilie. Érdekes, hogy 2 méret van nálam ebből a boilieból, 20 és 24 mm átmérőjű, de kizárólag csak a kisebben fogtam eddig halat. Pedig hát nem csak hogy 24, hanem minimum 30 mm-es boilie is beleférne ezeknek a pontyoknak a szájába, de nagyobb csalira nincs kapás. Sőt, erre is csak akkor van kapás, hogy ez ki van könnyítve. A kikönnyítéshez használom az M-Boutique Pop-Up vajsav naturál változatát, és ebből is a kisebb méretű, 13 mm átmérőjű pop-up golyócskát fogom kombinálni a süllyedő csalival. Ezt a fehér golyócskát fűzöm fel elsőként a fűzőtűre, majd jöhet szorosan mellé a süllyedő boilie. Így. És ezt nem hajszálelőkére, hanem erre a csaliselyemre, bait flossra fűzöm fel, amely a csalik különböző forgókba, kapcsokba való rögzítését biztosító speciális zsinór. Egyébként ezt el lehetne melegíteni öngyújtóval, és akkor képződne egy olyan perem, amely meggátolná a csali lecsúszását, de én számos alkalommal azt tapasztaltam, hogy bármilyen nagy peremet képeztem, akkor is a halak, hogyha van kisebb hal is és csipegetik, akkor le tudják húzni róla a pop-up golyócskát. Én ennek esélyt sem adok, és egy stopperrel rögzítem a csali kombinációt. Ez egy ilyen V-alakú stoppert használok, és ezt fogom belehúzni. Egy olyan 5 cm-t ráhagyva van itt két szabad zsinórvég. Az egyiket belefűzöm a Slip D-rig mellett található kis picike forgóba. Ebbe szorosan belekötöm. Létszőleg egyszerűbb csomóval kell ezt rögzíteni, és jól meghúzni. Érdekes ez a zsinór, mert használtam erre már egyébként fonózsinort is, meg más típusú zsinort is, de azok egy idő után kilazulnak és elengedik a csalit. Ez viszont a menetek meghúzása után úgy rászorul, hogy soha életében nem fog kibontolódni, és biztosak lehetünk benne, hogy a csalit mindig stabilan megtartja. Pár menet megkötése után felesleges zsinórdarabot levágom, és tulajdonképpen vetésre kész. Zseniális egyébként ez a Slip D-rig technika. Normál esetben a csali ebben a pozícióban helyezkedik el, majd amikor rászív a hal, akkor az egész csali kombináció így hátra csúszik, teljesen szabaddá téve a horgot, tökéletes akadás biztosítva. A másik érdekes tulajdonság, hogy soha nem gubancolódik, tehát a hajszálők és csali felkínálással ellentétben itt nem kell attól félni, hogy rossz pozícióba kerül, vagy összetekeredik, ez mindig tökéletesen áll. Szükségem van még 4-5 szem boilie golyóra, ugyanaz, mint amivel csalizok és etetek. Azt gondolom, hogy ha ketté vágom ezeket, akkor sokkal kisebb az esélye annak, hogy a folyó elsodorja, és így a halok közelében maradnak.
Szükségem van egy péviaszalagra, erre fogom ezeket felfűzni. Nagyon szeretem ezt a Gardner péviaszalagot, erős és lassan oldódik, ami nekem fontos. Összefordítom a bójligolyókat, és felfűzöm erre a hosszú fűzőtűre, ami kifejezetten a pévia rudakhoz, meg a péviás cuccok felfűzésében nyújt nagy segítséget. Kicsit megsodrom a péviaszalagot, így még stapabíróbb lesz, és akkor rátolom a kettébe vágott bójligolyókat. Felesleget levágom, majd ezt a fülecskét a horog göblébe belakasztom. Úgy, hogy még, amikor bele van akasztva, akkor a bójligolyókat szorosan a horog mellé fűzöm. Így. Íme a bevetésre kész, felcsorizott horog. A ponybölcsőben egy olyan hal rejtőzik, amely igazi kuriózumnak számít, egy őshonos vad dunai nyulgaponty. Az eddigi fogott pontyok nagy valószínűség szerint telepítés útján kerültek a Dunába, vagy valamelyik halastóból szöktek meg, és leltek új otthont az öreg folyóban. Viszont ez az a pontyfajta, ami itt előttem fekszik, az őshonos vad dunai nyurgaponty. Igazi ritkaságnak számít már a többi tőponty és tükörponty mellett, amelyeket sokkal gyakrabban foghatunk a Dunában. Hát ő a pontyok, a dunai pontyok atya, ő képviseli a vad dunai vérvonalat, csak hát sajnos egyre kevesebb van már belőle. Hosszabb és nyurgább a teste, mint egy amúrnak, a farokúszonnyal együtt közel 1 méter, és szerintem nincs több, hát 8, maximum 9 kg lehet. Egy hasonló hosszúságú tőponty minimum 5-6 kg-mal nehezebb lenne. Látszik, hogy öreg hal, mert nagy feje van, de a szájállása és a fejformája is nem megszokott. Kosfejű, így nevezzük ezeket a vad dunai nyulgákat. Igazán vad harcos volt testformájához és fajtájához méltó módon. És garantált, hogy ő sem volt még soha horgom. Fú, de szép vagy. A halőri ellenőrzést én sem úsztam meg, de én ennek mindig örülök és megnyugtat, mert tudom, hogy a vigyázó szemek mindenhol ott vannak. A nappali órák egyébként rémunalmasak, ugyanis nem történik semmi. Egyetlen egy kapást sem lehet semmilyen távolságban, semmilyen csaliváltással elérni. Bár igazából nem is variálom túl, hiszen alapvetően tudom, hogy a dunai horgászat évek óta, mióta úgy belástam magamat, a pontyhorgászat tekintetében éjszakáról szól. Tehát azok, akik szeretnének ebben a módszerben kiteljesedni, tudomásul kell venni, hogy az igazán jó pontyokat, a termetes kapitális pontyokat, azokat éjszaka tudják jó eséllyel megfogni. Az utolsó kapások ma is, meg tegnap is olyan napfelkelte környékén, tehát fényes nappal érkeztek, de 7-8 óra után már kizárt, hogy kapást lehessen elérni. Persze vannak csodák, de nem ez a jellemző.
Az utolsó éjszakára készülök, és nagyon bízom benne, hogy még valami különleges nagy hal az éjszaka folyamán megtisztel. Nagyon erős. Fú, elment. Micsoda kapás volt pedig. Biztos, hogy a legnagyobb hal volt a túrán. Na ez van. Ez megvan. Ezt megakasztottam. Csak ő jön ki. Most ezeken a csúszós köveken még nehezebb a közlekedés. Jó kis vihar volt most a jó előbb. Komolyan mondom, rendesen bele kell kapaszkodni a botba, hogy tudjam húzni. Most fordult meg, és tudom magam felé édesgetni, szép magyar kifejezéssel élve, de hát ő közel is így gondolja. Itt van már őkelme. Ez az. Na te legalább meglettél. Nagyon érdekesen alakult az utolsó éjszaka, ugyanis egyetlen egy kapás sem volt a potenciálisan jó időszakokban. Viszont 4 óra 12 perckor felrobbant a baloldali kapásjelzőm, visított, mint az állat. Felvettem vele a kontaktust, elkezdtem fárasztani, és biztos veszem, hogy életem legnagyobb dunai pontja volt a horgon, de elment. Nagyon szomorú voltam, de hát kárpóttól érte ez a tőpont, amely viszont kijött. Nagy valószínűség szerint ennek a dunai pontyos túrának ő volt az utolsó hala, ha az eddigi tapasztalatokat veszem alapul, hiszen a nappali órák elég üresek voltak az elmúlt napokban. Azt gondolom, hogy már csak egyetlen egy nagyon fontos és hasznos információ maradt hátra, amely bizonyára a filmet nézők döntő többségében már mondjuk a második percben megfogalmazódott, és vagy kimondta, vagy nem, de a lényeg, biztos, hogy mindenkit az érdekel, hogy hol horgászom. Hol van ez a hely, ahol ennyi pontyot lehet fogni? Na most jön a megdöbbentő és egyértelmű válasz, nem árom el, nem mondom meg. Azt is megmondom, hogy miért. Azok, akik figyelemmel kísérik a munkásságomat, azok nagyon sok Dunán készített filmmel is találkozhattak. És sajnos az idők folyamán visszaigazolódott, hogy a komplett metodika mellett, ugye a helyeket felismerve, illetve azokat bemutatva, a későbbiek folyamán nem mindenki olyan szándékkal érkezett oda, mint mondjuk én, vagy a velem azonos módon gondolkodó sportszerű horgászok. Még egyértelműbben kimondom kerekperec. Az odaérkező horgászok egy jó része a kifogható maximális halmennyiség miatt ment oda, és bízott benne, hogy minél több halat tud a Dunából szabályos, vagy még durvább, szabálytalan módszerekkel kifogni. Ugyanis ezeket a helyeket meglepték olyan villanyozó és hálózó orrfalászok, akik a pontyoknak, aburoknak, sőt még a keszegeknek is az írmagját is kiirtották az adott helyről. Egyértelmű célom, hiszen ezért készült ez a film is, hogy fejlődjön a dunai pontyhorgászat kultúrája, és egyre hatékonyabban, egyre szebb halakat tudjunk a Dunából kifogni, majd visszaengedni. Viszont csak egy módon tudom megvédeni a dunai törzsállományt, a nagy pontyokat, hogyha nem adom meg a helyek pontos koordinátáit. Nagy vonalakban annyit elmondanék erről a helyről, hogy tőlem balra, körülbelül 100 méterre van egy kőrugany, amely meglassítja, és bizonyos helyeken vissza is fordítja a gyorsan folyó Duna vizét. Ebben a lassan örvénylő, limáló vízben tudom koncentrálni az etetés segítségével a halakat és megfogni. Ehhez hasonló kőruganyok, illetve ilyen jellegű helyek több száz található a Dunán. Hogyha az adott területen, ahol éltek, szétnéztek, biztos, hogy találtuk hasonlót, és a filmben bemutatott módszerekkel, technikával, szépen lassan felépítve
türelmes munkával oda lehet szoktatni, és később meg lehet fogni valószínűleg ott is a pontyokat. A történet azonban itt még nem ért véget. Felelkesülve ezen a rendkívül eredményes Dunai túrán még többször visszatértem ide a nyár folyamán, illetve kora ősszel. De átütő sikert nem tudtam elérni, illetve nagyobb méretű pontot sem tudtam fogni, mint amiket korábban bemutattam. Éreztem, hogy ebben a helyben több van. Éreztem, hogy itt reális esély van arra, hogy akár megdöntsem egyéni Dunai pontrekordomat, és elérjem a bűvös 20 kg-os álomhatárt. Ezért tértem vissza ide, újfent újra és újra. Majd szeptember végén, az egyik éjszaka kellős közepén, 1 óra 30 perckor megszólalt a kapásjelzőm hangja, és akkor még nem sejtettem, hogy ki vár rám a másik oldalt. Mérleg letárázva. Nagyon közel van szerintem az álomhatárhoz. Nézzük. Látod ezt? Hallod? Ez kereken 20 kiló. 20 kiló kereken. Megvan életem eddigi legnagyobb Dunai pontja. Megvan a 20 kilós álomhatár. Itt van álmaim Dunai pontja. Annyira éreztem, hogy vissza kell térnem egy öreg kapitális harcosért, ezért az érintetlen óriási tövesért. Hát és el sem hiszem, hogy itt van előttem. Nézzétek ezt a hatalmas szájat. Hihetetlenül vastag a szájpereme, nagyon kemény, horgot még garantáltan soha nem látott, viszont rengeteg kagylót ropogtatott. Attól ilyen kemény a szájpereme. Fú, öreg barátom, te aztán sok mindent megértél már. Hát ezek azok a pillanatok, amelyekért érdemes horgászni, amelyekért érdemes élni. Itt van kezemben életem legnagyobb Dunai pontja. Hihetetlen hálás vagyok a sorsnak, hihetetlen hálás vagyok a Dunának, hogy elém terelte, és a mai nap folyamán óriási küzdelem után megfoghattam életem pontját. Köszönöm szépen. Nem tudok betelni ez az óriással. Milyen hihetetlen szép, érintetlen egészséges példány. Nem kérdés, hogy hol a helye. A Duna adta, és a Duna most visszakapja. Na most mekkora a reális esélye annak, hogy a mérlegelt és kifogott hal az nem 19 kg 98 deka, vagy 20 kg 2 deka, hanem hajszálpontosan 20 kg-nál csippan le a mérleg. Annyiszor mondogattam egyébként, hogy úgy szeretnék már egy 20 kg-os pontyot fogni, és lám, a Duna beadta.
Mi lehet ezek után a reális kitűzött cél? Szeretnék még nagyobb pontyokat fogni Szeretett Dunámból, és akár feljebb tolva az álomhatárt, a 25 kg is elérni.